Jarok Spöttle, biztonságpolitikai szakértő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Induljunk már onnan, hogy ellenzéki pártok véleményét olvastam most az interneten, meg a napilapokban ma reggel, és azt mondják, hogy azoknak a bűncselekményeknek, vagy támadó jellegű cselekményeknek a bemutatása, amelyet migránsok követnek el, gyűlöletkeltő. Most például a legutóbbi 2 nap eseményeiből, amikor egy német elővárosi vonaton 20 embernek kiverték 65 fogát, 12-13 évesek migránsok, vagy felgyújtottak egy londoni hajléktalant, vagy éppen bementek egy olasz étterembe, ahol gyakorlatilag kipucolták a polcot, és még a pénztárgépet is elvitték, legalábbis a bevételét, hogy ennek a bemutatása valóban gyűlöletkeltés. Nem, én azt mondom, hogy mindig újságírásban a hír az szent, a véleménynyilvánítás szabad, és azt mondom, hogy ha ezeket nem mondjuk el, akkor átverjük a választópolgárokat, átverjük a nézőket, hallgatókat, újságolvasókat, hiszen akkor azt hihetnék azokat a csacsiságokat, amiket mond ugye a bal liberális oldal, hogy hát ezek milyen remek emberek, ezek majd beilleszkednek, ezek diplomások, hú, kell a munkaerő. Ugye, ahogy mondta például Nógrádi tanár úr is, 2,1 millió migránsból kb. 75 állt munkába. Németországban csak az elmúlt évben 2000 nemi erőszakot követtek el a migránsok. Ugye feltette a balliberális sajtót, hogy miért nem mondom meg, hogy hány német nemi erőszakoló volt, utána néztem 19 a 2000-hez, úgyhogy elég súlyos szám. Tegnap egy 8 éves kislányt erőszakoltak meg, utána délben 50 részeg migráns, tehát rákaptak az alkoholra, szétverték a nekik épített több millió euróból épített menekült otthont, csak úgy, mert olyanjuk volt. Nyilván vannak olyan migránsok, akik ezt teszik, és olyanok is vannak, akik próbálnak beilleszkedni. De az összhatás mégiscsak az erőszakban csúcsosodik ki. Hiszen ha valakit megvertek, akkor az nem mondhatja, azt kiverték az összes fogát, hogy ezek békések. Nyilván olyan is van, akit még nem bántottak, az meg mondhatja azt, hogy hát kérem, én még nem láttam ilyet. Igaz, hogy mostanában az utcámban nem nagyon hallok német vagy angol szót. Igen, tehát aki ezt úgy látja, hogy jaj, de jó is, hogy ez milyen gazdagítása lesz a mi judó-keresztény társadalmainknak, az menjen el most Rómába, menjen el Párizsba, menjen el Berlinbe, és nézze meg, hogy mit csinálnak a migránsok, vagy menjen el Caliba például ott a dzsungel közelébe. Tehát lehet látni, hogy olyan vehemenciával követnek el tényleg bűncselekményeket, utcai rablások, lopások, de nagyon sokan már úgymond beilleszkedtek és drogot árulnak például. Tehát Berlinbe úgy az első negyed évben 37%-kal növekedett meg a bűncselekményeknek a száma, és kiderült, ezeket mind migránsok követték el. Tehát igazából nincs egy észérv, de hát ugye nézzük a balliberális oldalt, legyen az, ahogy főpolgármester úr mondta, a DK nevű alakulat, egyetlen egy észérvük sincs, hogy miért kellene ezeket az embereket befogadni, és miért kellene veszélyeztetni a magyar embereket. Hogyan lehet ön szerint megállítani az illegális bevándorlást? Mert ha valaki útlevéllel, valamilyen igazolvánnyal jön, oda megy a határátkelőhelyhez. Kérem szépen, én szeretnék menekült státuszt kapni. Ez jogilag teljesen rendben van. Ez az útja, módja, és ez az uniós szabályozás, a Dublini rendelet is ezt írja elő, a Dublin 3 többek között. Ám a illegális belépőket hogyan lehetne megfékezni? Amerika azt mondja, hogy nálunk új lenyomatot vesznek, már az Európai Unióban, csak azt nincs mivel összehasonlítani, mert nincs náluk semmilyen papír. Akitől vesszük, az lerakta, de nem tudjuk, hogy mivel hasonlítjuk össze. Nálunk 20-22 perc jut egy ilyen vizsgálatra, náluk 24 hónap, mert azt mondják, hogy ennyi kell biztosan azért, hogy meg tudjuk mondani, hogy Ahmed, vagy az a másik, meg Mohamed, vagy nem Mohamed. Ennek hogyan lehet valami változtatását kikényszeríteni, hogy igenis ezeket az embereket ugyanúgy meg kell vizsgálni, mondjuk, mint az Egyesült Államokban? Hát igen, de nagyon nehéz. Tehát, hogyha idejön valaki, azt mondja, hogy én Ahmed vagyok, teljesen békés, mondjuk szíriai Aleppóból jövök, háborús menekült vagyok, nem tudhatjuk biztosan, hogyha már nem került valamilyen érintkezésbe a nemzetközi hatóságokkal, vagy itt, vagy az Egyesült Államokban. Nincsenek biometrikus adatai, nincs róla egy rendőrségi report, feljelentés, akármi titkosszolgálati megfigyelés. Abból indulunk ki, hogy ez tényleg egy békés ember, és miért ne engedjük be az országba, és lehet közben, hogy az iszlám állam kivégzője volt. Csak múlt héten 4 embert tartóztattak le 4 különböző német városba, akiket szintén Salah Abdeslam vitt be Németországba, alvósejtként működtek. Ugyanott készültek az útlevelik, hamisított szír, de nagyon-nagyon jó minőségű útlevelek, ahol a bataclani vérengzőknek. Ön nagyon sok lakossági fórumra jár. Gondolom az elmúlt napokban ez volt a téma,
bevándorlás. Miket mondanak az emberek? Miket kérdeznek? Félelem van az emberekben. Ugye azért nagyon sokan olvassák a német vagy az angol sajtót, nézik azért a német vagy angol vagy olasz nyelvű híreket a tévébe, és ugye látják, amikor vonulnak a migránsok, hogy milyen áldatlan állapotok vannak Calais-ban vagy Párizsban, ahol most sikerült ugye rávenni a migránsokat, hogy hagyják el a metróállomást, mert az emberek féltek elküldeni a gyermekeiket. Sok idős ember is jön például, akik mondjuk nem annyira fitek az internetben, nem beszélnek nyelveket, tehát ők felteszik a kérdést, hogy milyen a helyzet most Franciaországban, mi van Rómában, mi van Németországban, mik a tervek, mennek ezek az emberek dolgozni, kell tőlük félni. És sajnos azt tudom mondani, persze ilyenkor rám húzzák, hogy neonáci, félelemkeltő, meg hasonló, de nem tudok pozitívat mondani, mert mikor azt látom, hogy egy 17 éves fiút csak úgy szórakozásból halálra vernek a gyorsvasútállomáson, amikor például tegnap ugye egy 8 éves kislányt erőszakoltak meg, a rendőrök a lány apját kellett, hogy lelőjék, mert az nagy vehemenciával egy konyhakéssel támadt az elkövetőre, ugye meg akarta ölni, hát értelemszerű én is ezt tenném. Úgyhogy katasztrófák játszódnak le nap mint nap Nyugat-Európában, és akik ezt azt mondják, hogy ez nem, ezek csak egyszeri elszigetelt esetek, azok szimplán hazudnak, vagy valamilyen módon tönkre akarják tenni Magyarországot. Nem tudom miért, mert szerintem a haza mindenek előtt, úgyhogy én is azt mondom, hogyha magyar állampolgár lennék, természetesen behúznám a nemet, úgyhogy remélem valaki elmegy helyettem és behúzza, aki még vacilál. Úgyhogy nem tudom, ezeket az embereket mi mozgatja, hogy nem akarják belátni, hogy milyen őrült nagy veszély van, hogy vannak no-go zónák. Hát megnéztem direkt a liberális német lapokban, 1200 cikket találtam, ugye tényleg a legbaloldalibb lapok is írják. Ez a no-go-zónák azok, ahova nem érdemes bemenni, mert nem biztos, hogy már a nem közbiztonság szavatolható. Pontosan, és nekünk rendőröknek is csak 8 ad magunknak, teljes testpáncélzatban, golyóálló mellénybe, kevlársisakban és speciális felszereléssel volt csak szabad bemenni, és listázzák ezek az újságok, német nagyvárosoknak megnevezik a kerületét, hogy hova nem szabad bemenni például egy turistának, hogyha meg akarja őrizni az értéktárgyait vagy a testi épségét. Járós Petra, köszönöm szépen. Örömmel tettem.